Urunk, szeretnénk neked együtt hálát adni. Mindazért a gazdagságért, amivel tegnap megtaláltál bennünket. Szeretnénk téged dicsérni ma reggel. Azért, hogy olyan gazdagon szólt a te ígéd. És szeretnénk a hallgatása után engedelmesek lenni annak megcselekvésében is, hogy az igének cselekvői legyünk. Ne csak hallgatói, hogy megláthassuk a te akaratodat az életünkben, hogy készek legyünk azt megcselekedni. Szeretnénk kérni, hogy mindaz, amivel megtaláltál tegnap, ez ne csak gondolati szinten, vagy önerőn alapuló elhatározásban maradjon meg, hanem legyen valóság. Urunk, annyiszor bizonyítottuk már neked, hogy mi az, amit egyedül képesek vagyunk. Most nem egyedül akarjuk tenni. A te nevedet hívjuk segítségül, és tőled kérünk változást. Tőled kérünk és várunk újat. Jézus és a te lelked által. Amen. Amen. A mai reggelre kijelölt téma, hogyan bánjunk a pénzünkkel. Elhoztam két ismerősemet, szeretném őket bemutatni. Az egyik ismerősöm a pénz, amivel meg annyi gonosz kívánságnak lehetőséget adok. Az ismerősöm a pénz, ami meg annyi kísértésbe visz. Az ismerősöm a pénz, aki táplálja a mohóságomat és kapzsiságomat. És szeretném bemutatni a másik ismerősömet. A pénzt, ami lehetőséget ad sok jónak a megcselekvésére. A pénzt, ami által Isten bizalomra tanít. A pénzt, ami által a mezítelennek ruhája lesz, az éhezőnek meg étele. Szeretném elétek hozni ugyanezt a dolgot, és megkérdezni azt ma reggel, hogy mivé válik ez a csodálatos dolog a ti kezetekben. Ugyanaz az eszköz milyen szerepet tölt be az életetekben? És mi a célja? Mert testvérek, nem az eszközzel van a baj. Már sokszor sokan mondjuk, hogy jó az a fránya pénz, ha nem lenne. De hát jól tudjuk az igéből, hogy a pénz szerelme. Azzal van a baj. Csak mi olyanok vagyunk, hogy fogjuk az eszközt, bűnbakot csinálunk belőle, és azt mondjuk, hogy ha az nem lenne. Ő a bűnös, ugye? Ha nem lenne az ital, de hát az itallal van baj, vagy a részeges szívvel. A szexel van a baj, vagy a paráznasággal, a hűtlenséggel, ami a szívben van. A pénzzel van a baj, vagy a mohósággal és a kapzsisággal. Wesley azt mondja, hogy egy hatalmas dolog a pénz. Istennek egy csodálatos ajándéka, amivel annyi mindenre tanít bennünket. Egy csodálatos dolog, ami épp úgy alkalmas a legjobb dolgok megcselekvésére, mint a leggonoszabb dolgok megcselekvésére, és ez rajtunk áll. Hogy mivé válik az életünkben a pénz, és hogy hogyan bánunk vele. Ennyit a pénzről ma reggel. Szeretném, hogy beszélgessetek róla, hogyha ez most aktuális. Úgy kaptam csendességben, hogy ma reggel nem a pénzről fogunk beszélni. Szeretném, hogyha Isten igéjét meghallgatnánk Jónás könyvéből. Jónás könyvének 3. fejezetéből, a 10. verstől, a 4. fejezet 9. verséig. Kérek mindenkit, hogy hallgassuk ezt nagy figyelemmel.
Amikor Isten látta, amit a niniveiek tettek, és hogy megtértek a rossz útról, megbánta Isten, hogy veszedelembe akarta dönteni őket, és nem tette meg. Ez azonban nagyon rosszul esett Jónásnak, és megharagudott. Így imádkozott az Úrhoz. Ó, Uram! Gondoltam én ezt már akkor, amikor még hazámban voltam. Azért akartam először Tarziszba menekülni, mert tudtam, hogy te kegyelmes és irgalmas Isten vagy. Türelmed hosszú, nagy a szereteted, és még a rosszat is megbánod. Most azért, Uram, vedd el az én életemet, mert jobb meghalnom, mint élnem. Az Úr azonban ezt kérdezte. Igazad van-e, hogy haragszol? Azután kiment Jónás a városból, letelepedett a várostól keletre, készített ott magának egy kunyhót, és odaült az árnyékába, hogy lássa, mi történik majd a várossal. Az Úristen pedig úgy intézte, hogy egy bokor nőjön Jónás fölé, árnyékot tartva a feje fölött, és megvédje a rosszul léttől. Jónás nagyon örült a bokornak. Isten azonban úgy intézte, hogy másnap hajnalhasadáskor egy féreg megszúrja a bokrot, és az elszáradjon. Amikor kisütött a nap, Isten úgy intézte, hogy tikkasztó keleti szél támadjon, Jónás napszúrást kapott, ájuldozott, a halált kívánta magának, és azt mondta, jobb meghalnom, mint élnem. Akkor Isten ezt kérdezte Jónástól. Igazad van-e, amikor haragszol emiatt a bokor miatt? Ő pedig így felelt, igazam van, haragszom, mint halálig. Amen. Testvérek, a bánásmódról van szó, és Isten ezt az ígét hozta elém, amiről évekkel ezelőtt már egy hasonló reggeli áhítaton beszélgettünk. Hiszem, hogy nem véletlenek ezek a dolgok, és hiszem, hogy kell ma erről beszélnünk. Amikor elolvassuk ezt az igét, és elgondolkodunk rajta, akkor talán feljön bennünk a kérdés, mint házaspáros héten, férj-feleség, férj-feleség szülők, gyerekek kapcsolatban, hogy haragszunk-e egymásra, hogy neheztelünk-e egymásra. Ne gondolkodjunk, testvérek, mert az igében nem az a kérdés hangzott el, hogy haragszol-e, hanem hogy igazad van-e, hogy ezt teszed. Nem kérdés, hogy neheztelsz-e most, hanem hogy igazad van-e, hogy cselekszed. És ne mázoljunk, testvérek. Sokszor sokféleképpen tanított már bennünket az Úr, és hozta elénk az igét. Tanuljátok meg, szeretett testvéreim, legyen minden ember gyors a hallásra, késedelmes a szólásra, késedelmes a haragra, mert az ember haragja nem szolgálja az Isten igazságát. És most mégis azt kérdezi az ige, hogy igazad van-e, hogy haragszol? És szeretném kérni, hogyha van bennünk ilyen, akkor engedjük leleplezni magunkat. Legyünk bátran Isten igéje előtt, és legyünk őszinték saját magunkkal és a házastársunkkal. Legyünk az igének cselekvői, és ne pedig feledékeny hallgatói. Eszembe jut egy történet, talán sokan halljátok, mikor, vagy hallottátok már, mikor 50. házassági évfordulóját ünneplő házaspártól megkérdezik, hogy gondoltak-e már valaha válásra. Azt mondja a férj, válásra még nem, gyilkosság van nálunk. Releváns-e a házasságról beszélve, a haragról beszélni? Azt gondolom, hogy igen, a neheztelésről. Az egymás felé való haragtartásról beszélni. És ha meggyőzött minket az ige, a haragnak az életünkben, vagy a házasságunkban való jelenléte felől, akkor mehetünk tovább a következő kérdéssel.
mikor, és miért, és milyen helyzetekben haragszom én a másikra? Mikor, miért, és milyen helyzetekben neheztelek én a másikra? Amikor visszaél valamivel, amikor nem vesz figyelembe engem, amikor megbánt, amikor csak maga körül forgolódik, amikor indulatos, amikor fáradt. Testvér, a kérdés nem az, hogy van-e okod a haragra. A kérdés az, hogy igazad van-e, hogy haragszol. Hogy jogos-e, hogy ezt teszed. Mindannyiunknak van oka a haragra. Tudjátok mi? Egyszerűen azért, mert amikor megtértünk, felismertük, hogy bűnös emberek vagyunk. És két bűnös ember közös életében meg annyi ok lehet a haragra. Mit várok el a másiktól? Mit várok el egy hozzám hasonló tökéletlen embertől? És mi lenne, ha ő ugyanazt várná el tőlem? Be tudnám tölteni az ő igényeit? Hogy soha semmiben meg ne bántsam, hogy soha semmi rosszat ne okozzak neki, hogy tökéletes férje legyek, hogy tökéletes apa legyek. Nyilván ez a cél, nyilván e felé haladunk, nyilván az Úr formál bennünket. Nyilván felismerünk magunkban dolgokat, amiket az Úr elé vihetünk, amit együtt megbeszélhetünk, amiben formálódhat a személyiségünk. Na de mit várok el a másikért, másiktól, amiért haragszom rá, amiért neheztelek rá? Ugyanolyan mércével mérek neki, mint amivel magamnak? A szálkát piszkálom a szemébe, miközben nem veszem észre a magaméban a gerendát? Jézus azt mondja, fele barátoktól, amikor ezt teszed. De testvér, te segítőtársaddal teszed. A legközelebbivel. Értitek? Igazad van-e, hogy haragszol? Fel vagy-e hatalmazva arra, hogy a szívedben haragot táplál? A másik irány. Adta ezt neked feladatul valaki? És ha igen, akkor ki adta ezt neked feladatul? Ki mondta neked, hogy neheztelj a másikra? Ki mondta neked, hogy hordozd az ő hibáit, az ő bűneit? És ki mondta azt neked, hogy bocsáss meg? Ki mondta azt neked, hogy segíts neki, hogy hajolj le hozzá? Testvérek, én nem akarok inkorrekt lenni, de szeretném elmondani az asszony testvéreknek, hogy itt a kis csoportos beszélgetésen több férfi megvallotta, hogy látja a hibáját. Csak még nem látja, hogy hogyan tud megváltozni benne. Keresi az útját. És amikor lehet, hogy megbánt, akkor nem szándékosan teszi. Ne haragudjatok egymásra, és ne hordozzatok haragot a szívetekben, hanem bocsássatok meg egymásnak. Mert nincs igazatok, és nincs jogotok haragudni. Mert a harag nem szolgálja az Isten igazságát, és Isten mindannyiunkat arra kér, hogy bocsássunk meg, hogy engedjük el, hogy fogjuk meg egymás kezét, hogy induljunk el, keressük az ő akaratát, cselekedjük meg azt, és ha az egyik elesik, van, aki felállítja. Hát nem ezért jobb házasságban élni? Nem ezt mondja az ige? Jobb annak, aki mellett ott a segítő társa. És ez nem egy oldalú dolog, hanem mindkét oldalon így kell lennie.
Nekünk a feleségemmel ebben van egy összehasonlítási alapunk, mert voltunk úgy együtt hitetlenül, hogy mindkettőnk tökéletesnek gondolta magát, és a másik felé való elvárásokat e szerint alakítottuk ki. Megbántott engem? Hát én soha, ő pedig, vagy ő soha, én pedig. Aztán, amikor mind a ketten eljutottunk odáig, hogy volt egy isteni élményünk, hogy felragyogott a Krisztus, és megláttuk azt, hogy milyen indulatok vannak bennem, hogy milyen szándékaim van, hogy milyen gonoszság van bennem, hogy meg kell térnem. És mind a ketten eljutottunk odáig, hogy Krisztus áldozata kell ahhoz, hogy életben maradjak, hogy élni tudjak. És ha ezt a felismerést, hogy egy bűnös, semmire kellő ember vagyok, ezt magamban hordozom még ma is, és ugyanúgy a feleségem is, akkor mondjátok már meg, milyen elvárásom lehet egy bűnös embertől? Hogyan kell nekem megfognom az ő kezét, és neki megfogni az én kezemet? Hogyan kell hozzá fordulnom, amikor látom, hogy küzd dolgokban? És hogyan kell neki hozzám fordulni? Hogyan kell segítenünk egymást, és megbocsátanunk egymásnak, ahelyett, hogy haragudnánk egymásra? Hogy neheztelnénk a másikra? Amikor haragszunk, Jézus a haragot a gyilkossághoz hasonlítja. És testvérek, Isten egymásnak segítő társakul adott bennünket, nem pedig gyilkosnak. Ne büntessük egymást. Főleg ne olyan dolgokért, amiket lehet, hogy a másik lát, és keresi az útját. Tegnap elhangzott, segítsünk a másiknak. Lépjünk oda hozzá. És ne nyomjuk még inkább le, főleg egy olyan helyzetben, amikor látja, hogy változni kell, de nem látja még pontosan annak a módját. Testvérek, tudjátok, hogy hol szerepel először a harag a Bibliában? Káin és Ábel. Káin az első, aki haragra gerjed, mert az Úr nem tekint az áldozatára. A harag bűnre visz. Számomra egy fontos és olyan irányba tartó ige az, és sokszor elém hozza az Úr, hogy az az indulat legyen bennetek, ami a Krisztus Jézusban is megvolt. Sokszor figyelmeztet Isten ezen keresztül, és előttem van, mint igyekezetként, hogy ne az jöjjön ki belőlem, ami talán sokszor bennem van, hanem az az indulat, ami a Krisztusban volt. Felszabadít engem, hogy minket a házasságunkban nem vagyunk tökéletesek, hogy bűnösök vagyunk, akik Isten kegyelmére szorulunk. És ehhez alakítjuk az elvárásokat is. És amikor megbántom a feleségemet, akkor tudja jól, hogy nem szándékosan teszem. Tudja jól, hogy nem ez az igyekezetem, hogy nem arra igyekszem, hogy őt bántsam. És amikor fordítva így van, vagy figyelmetlenség van, tudjuk jól, hogy ez nem szándékos. Bátorítalak benneteket, testvérek, hogy bocsássatok meg egymásnak. Amen.